Újabb, a térséget illető támogatásról érkezett hír 2 településre vonatkozóan, amelyről Szabó Zsolt országgyűlési képviselő számolt be stábunknak. 2 település kapott a magyar kormánytól bölcsőde építésre nagyon komoly támogatási összeget. Mi a nagyon komoly? Hát ez relatív, de egyébként 420 millió forintot kapott mind a 2 település. Ez azt jelenti, hogy nem mini bölcsőt építenek, hanem több csoportos nagy bölcsődét építenek, erre nagyon büszkék vagyunk. A 2 település pedig 2 fejlődő település, Hord és Erdőtelek. Mindkét település tehát 420 millió forintot tud fordítani bölcsőde fejlesztésre. Aminek kimondottan örülünk, hogy a magyar kormány a fejlesztéseket, főleg a gyermekeink érdekében történő fejlesztéseket nem állította le, ezek továbbra is mennek előre, és továbbra is tudunk építkezni. Én azt kívánom, hogy minél több gyermek szülessen. Azt kívánom, hogy a bölcsödék minél inkább feltöltöttek legyenek, és ez a tendencia, a magyar családok fejlődése, növekedése érdekében tett tendencia, ez sokáig így maradjon. Köszönjük szépen a kormánynak, és tartsa meg a jóisten a szokásukat. 79 éve, 1944. szeptember 20-án légitámadás érte a 60-i vasútállomást, amelyben több százan vesztették életüket. Az amerikai bombázók megsemmisítő csapást mértek a 60-i állomás épületére és a pályaudvarra a II. Világháborúban. A város egyik legtragikusabb eseményéről Szabó Zsolt országgyűlési képviselő is megemlékezett. Teljesen értelmetlen bombázás volt, hiszen civil áldozatok, rengeteg civil volt a vasútállomás területén, utaztak az emberek, rengeteg vasutas dolgozott, és egyszerűen csodálkozva és ámulattal állunk azon kitartás mellett, amit a 60-i vasutasok akkor tettek. Rengeteg civilt megmenekítettek, vasúti kocsikon kitolták őket, figyelmeztették, azonban így is nagyon sok áldozat volt. A szövetséges haderők célkeresztjében az ország ipari, mezőgazdasági és közlekedési központjai voltak. Vélhetően a 60-i állomás a Budapest-60-Miskolc vasútvonal stratégiai jelentősége miatt lehetett célpont. Több száz bombával hajtották végre a légitámadást a vasúti közlekedési csomópont ellen, több száz civil áldozattal. Ugyanakkor Pálhidi Mihály állomásfőnök helyettes bátor döntése sokakat megmentett. Megsemmisült az állomás épülete, a pályaudvar és lényegében a vágányhálózat, valamint új-60 lakott területének egy része is. Ami szörnyű, hogy az akkori vezetés az nem volt a helyzet magaslatán, nem is voltak itt, és tulajdonképpen a vasutasok, akik itt meghaltak, az életüket adták azért, hogy civil embereket tudjanak menteni. Ez egy csodálatra méltó dolog. Minden évben szeptember 20-án eljövünk, és a bombázás időpontjában koszorút helyezünk el az ő emlékükre, emlékezünk. Arra emlékezünk és arra gondolunk, ne legyen háború. Ne vegyünk részt háborúba, Magyarországra ne jöjjön háború, ne érjen minket ilyen atrocitás, és még egyszer ne tudjon előfordulni olyan szörnyűség, mint a 60-i vasútállomáson történt 1944. szeptember 20-án. A városi megemlékezésen bejelentették, hogy mostantól a vasútállomás előtti tér Pálhidi Mihály nevét fogja viselni. A megemlékezésen a 65-ös számú általános iskola diákjai adtak műsort. Ezt követően a résztvevők megkoszorúzták az állomás falán található emléktáblákat. Október 1-ig van lehetőség a vízmegtartási és öntözési lehetőséget biztosító támogatási kérelmek benyújtására, amennyiben a projekthez kapcsolódóan a szükséges vízjogi engedély még nem áll rendelkezésre, a pályázók soron kívül vegyék fel a kapcsolatot a területileg illetékes vízügyi és vízvédelmi hatósági hatáskörrel rendelkező katasztrófavédelmi igazgatósággal. Az engedélyezési eljárás eredményes lezárása a pályázati feltételeknek megfelelő kérelmek benyújtása érdekében. Hívta fel a figyelmet csütörtöki közleményében a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara. A vízjogi engedély kiadásához a jogszabályi előírásoknak megfelelő teljes körű kérelem és távdokumentáció szükséges, ezért a területileg illetékes katasztrófavédelmi igazgatóságok a pályázók számára lehetőséget biztosítanak a hatósági eljárással kapcsolatos egyeztetésre, tették hozzá. Emlékeztettek arra is, hogy a pályázat keretében támogatható az öntöző berendezések vízellátását biztosító vízvisszatartó létesítmények, közepes nagyságú tározók kialakítása
kialakítása, amelyek mérete már megengedi, hogy öntözővíz kivétel is lehetséges legyen. Támogatás nyerhető természetes szűrőmezők kialakítására, a keletkezett felesleges és a gazdálkodás szempontjából káros vizek összegyűjtést követő tápanyag terhelésének csökkentésére, majd befogadó vízfolyásba történő továbbítása céljából. Mezőgazdasági területekhez kapcsolódó meliorált utak kialakítására, valamint a meglévő öntözőberendezések hatékonyságának javítására, valamint öntözési infrastruktúra és kapcsolódó műtárgyak fejlesztésére, rekonstrukciójára is lehet pályázni. Támogatás nyerhető új öntözőberendezések beszerzésére, illetve új öntözővízszolgáltató művek létrehozására, továbbá a csatornák fenntartásához szükséges gépek beszerzésére is, emlékeztetett a kamara. Gólyalábasok és kígyózó tömeg töltötte meg szeptember 16-án Abc utcáit, ahol szüreti felvonulás, azt követően pedig mulatság követték egymást. Megváltozik ilyenkor szeptember derekán a falu, ahol a nyüzsgés már elárulja, beérett a szőlő, amely minden koron okot adott a közös vígasságra. Abcon ezúttal még a fiatalok is népviseletbe öltözve járták a falu utcáit. A szüretre talán még az unokák is hazatérnek, ha tudnak, mert gyerekkoruktól megszokták, hogy ez az az időszak, amely igazán különleges, s évente csak egyszer lehet újra átélni azt. Abci szüreti felvonulás a legszebb őszi ünnep. Falu apraja nagyja összefogott, őrzik a néphagyományokat, őrzik a nemzeti viseletünket, jó a érzés idejönni. Nagyon jók az ételek, jó a társaság, jó a hangulat, jók a programok. Juhász István polgármester úr meghívására érkeztem, többször hívott már és többször ünnepeltünk már együtt, bízunk benne, hogy ez a jövőben is így lesz. Én nagyon jól érzem magam, méltó módon ünnepeljük a szőlő, az új bor születésnapját, méltó módon ünnepeljük ezt a régi 1000 éves hagyományunkat, magát a szüret ünnepét. Az ízletes, zamatos, a nap sugarát, mosolyát összegyűjtő szőlőből készült nedű időről időre jókedvet teremt, így volt ez idén is, mosolyt csalva az ismerősök arcára. A felvonulás előtt volt még sakkverseny és foci, aztán galambreptetés és helyi fellépők következtek. Végül a Folkkommunna táncegyüttes műsorára és muzsikára készülhettek a kilátogatók. A mulatságon számtalan gyermek és kísérő program szórakoztatta az együtt ünneplőket, s töltött káposzta is várta őket. A termés, a szőlős, a belőle készült bor szeretete Zagyvaszántón is nagy népszerűségnek örvend, ahol szeptember 16-án hagyományőrző szüreti felvonulást és mulatságot is szerveztek. Volt minden, mi egykor jellemző volt a szüretre. Szólt a nóta, pörögtek a szoknyák, mosolyra görbültek a szájak, ki örült a vigasságnak. Zagyvaszántón a szüreti mulatság jó lehetőséget biztosított kicsinek s nagynak közelebbről szemügyre venni, Zagyvaszántó méretesre cseperedett tökét, megebédelni vagy éppen csatlakozni a felvonulók népes táborához. Zagyvaszántón vagyunk, ahol szüreti felvonulás van, egy gyönyörű szép nap, nagyon sok ember, nagyon jó programmal, ott éppen egy hopper traktor megy, ami ma nagyon ritkaság, és hát ősz a termésbetakarítás, a pírhez menetel ideje, mondom a hölgyeknek. Itt van mögöttünk egy gyönyörű tök, ami itt termesz Zagyvaszántón. Jövőre már versenyt is terveznek a tökökre építve, és hát örülünk neki, amikor ősszel a betakarítás idején jó kedv, jó nyugalom van, béke van, mindenki összetart, az zagyvaszántóiak minden évben megünnepik ezt a szüreti napot, és hát egy jó programot szerveztek, nagyon jó hangulat van. Gratulálok Fekete László polgármester úrnak, és gratulálok az zagyvaszántóiaknak. A mulatozók később szőlőszemet fűzhettek fel, s készülhettek a nótaszóra és a táncra, a szalmafonásra, vagy éppen a lovagoltatásra. A nap folyamán még a lányok szép vonatokba rendezett hajkoronájuk, s a férfiak bajuszát is díjazta a közönség. A kilátogatóknak este retró szüreti bállal kedveskedtek. Szeptember 23-án szombaton a Grimbus Színház Hetet egy csapásra című zenés jelmezes előadását tekinthetik meg az érdeklődők 16 órától 60-ban a Jam Gardenben.
Lurkó Szigetfesztivál néven gyerekfesztivált szerveznek hevesen szeptember 23-án reggel 9 órától a délutáni kifulladásig a Bermuda Sportparkban. Délelőtt 10 órától a Fut a Heves program hívja mozgásra a városlakókat. A mozgásra, sportos programokra épülő kaland- és játékpark remek lehetőséget biztosít a hétvége aktív eltöltéséhez. A gyerekeket légvárak és óriás csúszda, lufihajtogatás, egészségsziget, karaoképart, kézműves foglalkozások, csillámtetoválás, arcfestés, homokkép készítés és népi játékok, valamint kétkerekű járgányok is várják Orsi interaktív zenés műsora és buborékparádé mellett. Zagyva Running néven futófesztivált szervez a Családok és Barátok a Sportért Egyesület szeptember 24-én vasárnap 9 órától Zagyvaszántó, Abc, Petőfibánya, Sejp és újra Zagyvaszántó között. A zagyvaszántói sportpályától induló 1 kilométeres gyerektáv mellett a 18 év felettiek 5 kilométeres, 10,8 kilométeres, továbbá 21,6 kilométeres távfutáson mérettethetik meg magukat. Nevezni még a verseny napján a helyszínen is lehet reggel 7 óra és fél 9 között. A helyszínen a nevezési díj 8000 forint. Szezonzáró zsilipelős hajókirándulásra invitálják az érdeklődőket Kiskörénél, ahol a Köre-kikötőből ingyenes hajókázásra nyílik lehetőség szeptember 27-én szerdán délután 4 órától fél 6-ig. Szombaton reggel, illetve napközben egy hidegfront az északkeleti és keleti tájak kivételével többfelé okoz esőt, illetve záporokat, zivatarokat, kora estére viszont már a Tiszántúlra is megérkezhet a csapadék. Nagy hőmérsékleti kontraszt alakulhat ki. 60 térségében 22 fokot mérhetünk. Többfelé élénk erős lesz az északnyugatira forduló szél, zivatarok környezetében viharos lökésekre is számítani kell. Vasárnap erősen felhős, borongós időre van kilátás, sokfelé újabb esőre, záporra, zivatarra is számítani kell. Az északi északkeleti szél élénk erős, nyugaton és északkeleten viharos lehet. Napközben 21 fok valószínű. Hétfőn már sok napsütésre számíthatunk, de elszórtan még futózápor, esetleg zivatar kialakulhat. Még többfelé lehet élénk a szél. Napközben 26 fokra melegedhet a levegő.